Sziasztok, itt Órász után folytatjuk a Written the Last Spectre. Ha jól tudom, hogy a 112-nél hagytuk abba. Következő. Viccelődik. Az 13. puzzle. Mert a kávéért nem tudom, miféle ital. Talán valami koktél. Van kicsi, nagy és közepes. Melyiket venném meg? Bármelyiket is vendé, az ár ugyanaz. Melyik a nagyobb? Hát egyformának tűnnek ezek itt, de sajnos ez nem egyforma. Úgyhogy B nem lehet. De ez viszont, vagy ez, vagy az, ez, de a C a helyes van. I think I've got this one. That puzzle was no problem. 4577. Ez a nagy darab. Ez meg kétféle van osztva. A juice szintjét kell figyelme venni itten. Csúsztad. És ez Crow. A moda illúziója. A vét az embereket az aranykertbe. És vezette az embereket az aranykertbe. Tehát ennek van köze a modernhoz is. Arkeológus Londonban lét. Ő sokat tud. 114. Ez egy írógép. Látszok, de betűk nélkül. Hát egy extra másodpercet jelent bizonyos leütés. Például egy másodperc beteg, míg egyes hozzáér a ketteshez. De viszont két másodperc, hogyha egyes hozzáér, egy után hozzáér a hármashoz. Tehát egy másodperc, így meg két másodperc. Hogy lehet a leggyorsabban leütni ezeket a számokat egy papírra? Na de nem így kell figyelembe venni ezt, hanem fejjel lefelé. Tehát nem 6-8-0-6-8-6-0, hanem 0-9-0-8-9. Tehát
Egy, kettő, három, és négy, öt. Öt másodperc. A challenging puzzle, to be sure. No puzzle is without an answer. Pontosan így, meg kellett volna, hogy fejjel lefelé volt. Tehát pontosan hasonlítanak, hogyha... Mindig. Különböző igában vannak az archeológus professzor. Amikor látta az átlátott az átszájukon, de tudta, hogy komolyan vesz minket. Tudta, hogy komolyan kell venni őt. Meg akarják találni ők is az aranyket. És tudják, hogy mi szállában van. Ez nem lepi meg. Következő. Anyjának segítek. De azt egy napon gazdag lesz is erős. 116? Na ezt kell kirakni. De úgy, hogy jó legyen. Hát azt remélem, tudom, hogy így akarja, hogy kirakjam. How about this? That was it. 4642. De volt szóval így is lejje jó. Akármilyen, akárhogyan jó. Fejtelták miatt tört össze. Tehát összegyűjtötte őket. Jó nézek ki egy darabban is. A jövőben az fejtő minden tönkretesz. Nem tetsz ezzel van. Nézem, hogy itt van-e valami. Csak a cicus. Mi a gond? Most a következő bázom, nem tud megfejteni. 115-ös. És 75-ös! Minden utat be akar járni, annélkül, hogy még kétszer kelljen. Egy új vonatot kéne csinálni ide. Ez volt a tippem, de az nem talált. Úgyhogy ez a hely, ezt kellene csinálni. Úgyhogy. I think this is right. I knew I could do it. Csak azt nem értem, hogy másik gondolom, miért nem lehet. Hát úgy gondolok, start,
és így go. Mert így akkor nem kell egy teleutat csinálni. Talán így koncentrál a munkát. Már csak 41 maradt. Pedig biztos vagyok benne, hogy itt van. Ne lepejtsd meg ezt. Biztosan. Nem lehet olyan sokat szerettet, ugye? Hát így fejtő biztosan nem jön ide. Komoly problémája van. Nem lenne következő opció, nem fejti meg ezt a puzzle-t. 117 token pass. Na ez egy érdekes matematikai feladat ez. Szóval, a szép tartalmaz 5000-et. A traffic 10 000-et, a káró pedig 50 000-et. Tehát ezt kell kiszámítani. Itt láthatjátok, hogy 20, tehát az egyetlen vélegysése, ez a CO dalba az a... az a kör. Tehát így már mégis van. Tehát ide csak egyetlen kör szükséges. De hogy ide is. De viszont lehet, hogy 3 is. És amit látható, ez biztos, hogy jó. Az egyik itt biztos, hogy kör. Még itt is van egy 30-as szám, ami azt jelenti, hogy ezen a részen is valamelyik kör. Itt az egyik biztos, hogy káró. De csak ez jó, meg ez jó. Tehát ezt ki kell zárni. Itt lehet egy kör. Egyik 50 000, tehát ami azt jelenti, hogy ez sem lehet az. Akkor ez biztos, hogy az. Tehát ez azt is jelenti... Ez lesz az. Így jön ki a 30 000. Itt az egyik biztos, hogy kör. Most nem, káró. És talán ez, de ez biztos, hogy jó, meg ez is jó. Tehát ami azt jelenti, nem változhat meg, úgyhogy ez lesz a kör. Tehát így akkor ez lesz a káró. És így akkor kijön 80 000-re. Ez is jó, ez is jó, meg ez is jó. És ez is jó, ez is jó, ez is jó. Tehát ide kell még egy káró, és már tökéletes. I'll handle this one, professor. I did it, professor.
Ja, tehát így ilyen egyszer voltam ott egy példa. Újabb akváriumi küldetés. Ide biztos kell egy buborék. Tehát akkor visszaüt ide. Ide nem kell, mert aztán ütne ide. Rájön csak gondolkoz. Aztán ide kéne landolni, a végén ide kell landolnia. Aztán így, puk, és akkor így, Like this. Well done. Ez magától megjelent. De csak három szükséges, amit be kell jelentésíteni. Nem ez az. Még egyszer, ismétlés. Igen. Igen, ezt elkaptam, aztán így ide jött. Ezt nem éri el akkor. Thank you.
Ezért nem lehet ott. Jaj, felejtettem! Hogy felejthetem el ezt ilyen könnyen? Nem éri el. Nem jó! Nem értem, miért nem jó! Mindig ugyanaz a végkimenetel. Jó, így! Ezzel sok van küldetés teljesítve. És ezzel Layton Challenge megnyílt. Na, megvan a törti kép. Itt az archive tartozik, akkor már csak három fog maradni később.
este. Ide. Már csak 40-et kell megfejteni. Ez melyik Scotty-n járba szerintem. Van valami elszükség van, de hogy hol? Fade map megvan! Már csak 3 hiányzik. Következő puzzle. Nem zsivettél volna jobbkor. Újra dekorálni a unokájának a blokját. Window design. Az elég nehéz. Még a dekorálása elég nehéz. Nem mondom, hogy mi biztos. Na, ez megfelelő dekorálás. Na, ilyen így nem jöhet hétre. Hogy várjunk, csak talán javítsuk ki így. Háj, bazd meg! De így sem jön ki.
Vaj, egy is jó. Kész. Some puzzles must be met directly. A gentleman leaves no puzzle undone. 18-22. Olyan róza. Azt megcsinálom, még kapok hozzá még egy játékpontos utamat. 120. Első lépésben ezt így kell megfordítani. Azt hiszem, megvan a megoldás, így. Nem is kellett még hintet se alkalmazni rá. Done. A challenging puzzle, to be sure. No puzzle is without an answer. Rosa's Troubles. Nem mutatom is, hogy kell ezt csinálni. De én nem mehetek el csak egyenesen erre. Meg kell válni, hogy az autó elhúz a faszba. És akkor jött a következő. Föl ide, és akkor... Most besugom a szemem. Ennyi. Itt Scotland Yard. Monika a következő. Segítenek valahogy? Szászló egyedik puzzle. Na, ezt elég bonyolult elmagyarázni. Hány embernek kell a kertben lennie? Háromnak. This took some creative thinking. I love the thrill of a good solution. 1897.
Mert pontosan így, ez anya, apa, és annak van egy lánya. Annak van egy férje, és annak is van egy lánya. És így ismeretlen, és annak is van egy gyereke. Manzd, teljesítve. Most erre. Most egészségé. Hát olyan természetrajzi kérdés következik. Tehát most azt kérdezi, hogy hány citrom egyenlő egy narancssal? Hát a citromot tudjuk, hogy az könnyű, tehát válasz 2. What do you think about this? That puzzle was no problem. Mindjárt meg lesz az ezer. Most egy mik. Szászon 3. Itt négyféle lánc van. Azt kell megjelölni, hogy melyikek hasonlítok egymáshoz. A válasz A és a D. How about this? Mert ez nehéz, nem olyan könnyű ám így észrevenni. Ugye az a kombináció. De ezt nehéz megkülönböztetni. De akkor is válni oké. Most pedig el van. Ezek a kígyószerű múmiák vannak itt. Melyik egyezik ezzel? Hát egy két vélválaszegység, mert a helyes az feje lefelé van. Mert ez a kettő hasonlít is rá. De ez nem lehet, mert főleg az a felső rész miatt. Hát a kettőt megkülönböztetjük akkor... Még hasonlít, itt is hasonlít. De itt már nem igazán ugyanaz. Úgyhogy a helyes válasz a D. I think this is right. That was it. 4997.
Ez is szimbólum lehet. Akkor itt mindent elintéztünk, vissza-vissza Hallorében. Ugye ez meg volt. Igen. Ide. De tudjátok mit? Még mielőtt folytatjuk. Elbeszt. Kettő, egy, asíts vele! Na, tyú. Nagy mellék, bassz. Ne! Nagy mellé, mert ez a kurva egér! Kitűnő! 1590, új rekord! Három, kettő, egy, hasíts vele! Oké, koncentrálni a jobbakra. Ez itt a Steve. Local Hero! Előléptetés! 1 perc, 30 másodperc. Most már új dolgok rekordokat csinálj. Már egy dolgot biztosan ötöttem, el akar menni 10 millióig. Így lássátok, mekkora határt tudok átlépni. Thank you.
Alanyi, koncentrálj. Ne menjen olyan gyorsan! De miért nem lehet, hogyha az végig is találom? Bazd meg! Ne olyan gyorsan! Gyorsan mennek! Túl gyorsan mennek! Naj, ne! Ne fussatok! Ez... őhet futni! Ez egy a 60. Menjünk 2000-ig. Három, kettő, egy, hasíts bele! Aj, ne csináljátok már, hogy fejteket nem dugjátok ki. Nagy gyorsak! Mikor jön mellő a sárga. Mellé! Ne fuss! Nem jön elő! Na de ne ide! Idióta! Még egy utolsó kört. Nem. Ne gyere már, Topi! Na, de gyorsan elment! Nem feszek rend.
Nem meg volt a képzel. Újjékod. 480, nem is rossz. Nem jelig ezt szerintem. Még közel volt 30 ezerre megyünk. Nem hagyta oda. Mennyi van összesen? 125 így. 136. Helyén csak. De az plusz 11. Biztosan terhes. És akkor jövő egy bazmesteren. Úgy kéne csinálni, hogy jövő felére így essen. És így. Nászú sikerül. Kész! I'll handle this one, professor. I did it, professor. 5057. Igen, okos vagyok. Mögötte egy vagy, sok szerencsét. És ő lesz a következő. Yeah. 126. Na kell rájönni, hogyha a tükörből nézzük ezteket, akkor... akkor mi jön neki, hogyha ide landol? Na, az az E. Some puzzles must be met directly. A gentleman leaves no puzzle undone. Öt ezer kilenc van hét. Thank you.
Most menjünk be oda, ahol bezártak. Jézus, volt messze, bezárni egy ide. Nem látod, hogy telefon van? Mi van erre? Milyen egy gyors pászolgálni. Mi az utolsó last digit? Tehát itt úgy kell gondolkozni, hogy az első, másik és harmadiknál melyik kell kezdeni. És a kettes lenne az, mert aztán jönnő. Úgyhogy le, jobbra, le, balra, le, bizony, csak a 1-es, 2-es, 3-as lehetett így. És left, vagyis csak a 2-es lehet, ez emiatt. Aztán föl és jobbra. Válasz a 8. What do you think about this? You can't let a puzzle intimidate you. Sounds good. Kösz, professzor. Na, akkor kezdjük a Puppet Theater-t. Most festeni fog. Első lépésben lelő a székre. És kezdi a festést. Megjelenik egy róka. Festesz? Nézhetem? Ha kéne. Érdekes volt. Most felhúzta az ujját. Annak a kabátnak. Hát, egy szeged is hozott magával. Szerintsz neked? Megvajaszta. Szóval a kenyét megvajaszta. Elvette a ceruzáját és festékét. Meg kezdett kivét csinálni. Hát a rádét az... Lehet jó az oltó. Hát megvesztelte. Hát a festék nem sok tapasztalatom van. Szóval szeretsz festni. Persze. Elősen fogta az ecsetjét. Nem rossz íze van. És ezzel ette a chipset. Vagy a kenyerét. Hát nem vettem, mert hívasz nekem, amikor hasonlít egy kenyére.
Ja, egy befejező inkítést kéne, hogy írjam. Helyzet életet a életet lejelzett be a festészetbe. És kész. És befejezte. Most már itt ezt megnézni. És kész. Na, ez a újra Blade & Challenge jött létre. De szerintem így fejezzük be. Ha tetszett, de felsőtéket felé akkozni, és akközben folytatjuk. Szevasztok!